Tisztelettel köszöntök mindenkit a mai rendkívüli testületi ülésen. Megállapítom, hogy 6-an vagyunk jelen. Egyetlen egy napirendi pontunk van. Aki elfogadja ezt az egy napirendi pontot, azt kérem igennel szavazzon. Köszönöm. Ez az egy napi rendi pont, ágy közétkeztetés biztosítása című közbeszerzési eljárás lezárásáról szól. Ez a 221/2026-os előterjesztés. Kiírtuk a közbeszerzést, két cég adott be pályázatot. Az egyik az E-Trend korlátolt felelősségű társaság, a másik pedig a Vital Catering Kft., aki jelenleg is szolgáltatja az étkezést. A bíráló bizottság a közbeszerzés tárgya szerinti szakértelemmel rendelkező bíráló bizottsági tag javaslata alapján az E-Trend korlátolt felelősségű társaság ajánlattevő ajánlata érvénytelen, mivel annak tartalma nem felel meg a műszaki leírásban szereplő tényeknek. Ezért azt javasolja, hogy Vital Catering korlátolt felelősségű társaság ajánlata az érvényes, az E-Trend korlátolt felelősségű társaság ajánlata érvénytelen, és a bíráló bizottság javasolja, hogy fogadjuk el a Vital Catering korlátolt felelősségű társaság ajánlatát. Kérdezem a képviselőtársaimat, hogy van-e valakinek ezekkel kapcsolatban bármilyen kérdése vagy felvetése. Gergő, parancsolj. Köszönöm szépen. Tehát nekem igazából a bírálóbizottság szakértőihez lett volna kérdésem, mert amit itt leírnak, ezek ilyen nekem laikusként ilyen apróságnak tűnnek, amire hivatkozva ő javasolja, hogy ők javasolják ennek az érvénytelenítését, hogy nem tudom, akár jegyzőasszony, vagy akár más tud erről egy kicsit bővebb tájékoztatást adni. Köszönöm. Erika? Igen, a dietetikus szakértőnek egyértelmű volt ez a véleménye, és a közbeszerzésben eljáró ügyvédnek is, hiszen kétszer is kibocsátottunk hiánypótlást, ezeket a problémákat orvosolandó, és ha ezt meg tudta volna magyarázni az E-Trend korlátolt felelősségű társaság megfelelően, akkor akár el lehetett volna fogadni, de nem tudta. Ugye az első az itt volt be is van írva, hogy ugye nem ismétlődhet az E-Trend, tehát ezt elsőt nem sikerült bonyolítani, tehát volt és mondok, hogy 3-szor volt borsófőzeli. Tehát nyilván ezek alapdolgok, hogy a kiírásban is szerepel, a másik pedig itt a tápanyagtartalomra is vonatkozik, és a második hiánypótlásban is igazából elismerte az E-Trend, hogy hát nem felel meg ennek, de majd ha teljesít megfelelően. Most egy közbeszerzésnél ezt nem lehet megtenni, hogy tudja, hogy nem felel meg, de majd egyszer jó lesz, ha ügyeg. Tehát nyilvánvaló, hogy ez nem. Itt van egy példa is, amikor a tápanyagtartalomra, tizedes veszőre hivatkozott. Ha megnézitek a számokat, akkor ott nem tizedes veszőeltérésről van szó, hanem ennél komolyabb eltérésről. Tehát neki a műszaki tartalomnak teljesen meg kellett volna ahhoz felelnie, ezért is kétszer is megelőzendő azt, hogy az ajánlattevő, vagy azzal vádoljanak minket, hogy az ajánlattevő nem tett meg mindent a tisztázás érdekében, két hiánypótlás is kiment, de egyiket sem tudta érdemben teljesíteni és megmagyarázni, és ezért egyértelmű, hogy érvénytelen az ajánlat. Tehát igazából nagy
más lehetőségünk nincsen, tehát ezt egyértelműen, ha nem felel meg a műszaki tartalomnak, nem lehet nyertese, akkor nem felel meg. Köszönöm. Jó, Szabó István. Igen, hogy két-három olyan pont volt, ahol nem felelt meg, és az étkezésnél ezek sokszor apróságoknak tűnnek, de lehet, hogy pont emiatt, hogy mondjam, kapnánk panaszokat egyébként. Ahogy én tudom, a legutóbbi kiírás óta különösebb panaszok nem voltak az étkezésre az iskolában, óvodában. Azért én emlékszem arra, hogy volt, amikor nagyon sok panasz érkezett az étkezésekkel kapcsolatban. Most mióta, nem tudom, lehet, hogy nem is első, második, harmadik alkalommal, hogy úgy mondjam, vesszük igénybe ennek a szolgáltatását, ennek a szakembernek, aki ugye összeállítja magát a pályázati kiírásba a szakmai tartalmat, ahogy én tudom, és azóta igazából nem volt gondunk, tehát nem volt különösebb panasz az étkezésekre. Én úgy gondolom, hogy nyugodtan felvállalhatjuk ezt, hogy ezt a társaságot így nem fogadjuk el, mert valóban, ahogy Erika is mondta, hogy ő ígérte, hogy majd a teljesítéskor, hogy úgy mondjam, azt szerint jár el, viszont az írásbeli ajánlatában meg nem az van. Úgyhogy ez valóban egy kockázatot jelent. Nem tudom, hogy az árban mekkora, most nem emlékszem a különbségre egyébként. Minimális. Jó, hát ezek, ha jól láttam, nem tudom most, ezek ilyen több 10-valahány ezer forintok árult, ez most mire vonatkozik egyébként? Ez a havi, vagy nem, heti ár? Ez az ajánlatjár, ez figyelmű szem, hogy az összes típusú étkezésnek az összege. Bocsánat. Tehát ugye van óvodaétkezés, reggeli, 10 órai, ebéd, diétás. Tehát egy napra az összeset összeadja, és így adja ki ezt az összeget. Tehát egy napnak minden étkezés. Ezért furcsa egy kicsit, igen, azt, ha megnézzük az árat, de ez adja ki ezt. A szülőknek nem ezt kell fizetni, mert vagy óvodáson, vagy iskoláson. Meg ez az összes ár, tehát ez egy ilyen halmozott szám. Jó. Jó, ha nincs több hozzászólás, akkor van a határozati javaslatunk, aki egyetért vele, az nyomja az igent. Hat igennel megszavaztuk, elfogadtuk. Köszönöm szépen, hogy ezzel a mai rendkívül testületi ülést bezárom.